hogy Magyarország alapvetően infrastruktúrákban a saját gazdasági helyzetéhez képest fejlett, és a különböző soft skill-ekben, tehát hogy minden, ami a humán erőforráshoz, a képzettséghez kapcsolódik, abban pedig lemarad az Európai Unió átlagához, és sokszor a környező országokhoz képest. És hogy nagyon érdekes, hogy szinte bárhova evezünk a kultúrától, a autópályákon át, most éppen a digitalizáció témájáig, hogy ugyanez a trend, vagy ugyanez a mintázat, hívhatjuk valamifajta magyar paradoxonnak, ez itt is megjelenik. Tehát, hogy folyamatosan látjuk, hogy minden, ami a hardware, az egyébként meglepően jól működik Magyarországon, és minden, ami a szoftver, abba az állam nem tesz elég pénzt, vagy nem tesz elég energiát. De hogy ez hogyan csapódik le a gazdaságba, hogyan csapódik le az emberek mindennapi jólétében, ebben a kérdésben viszont elmarad Magyarország, mert hogy nem tudjuk eléggé jól kihasználni azt az infrastruktúrát, ami a rendelkezésünkre áll.